Unity poll. Yes, that's true. Szóval fél éve ugye nagyjából így körbeküldtem egy ilyen e-mailt, ahol nagyjából szavaztunk arra, hogy ki milyen irányba érdeklődne egy ilyen előadáson, és akkor hát megpróbálom így ezzel így végigmenni a Leonid. Egy frissítésként, mint volt az evésivás, mit lehet tenni az ABR mellett, mit érdemes otthon csinálni, hogy minél kompatibilisebb legyen az ABR-rel, mit ne csináljunk egyáltalán, milyen legyen a gyerek energiaháztartása, hogyan érjük el a legjobb tónusszintet a gyermek számára. Nagyjából ezeken fog így végigmenni. And they can put their questions in the meantime, or at the end. Lehetne még van. Én ugyan akkor nem küldtem kérdést, de annyit, hogy mondjuk egy kicsit az atetotikusokról, hogy hogyan várható, vagy milyen lépésekben várható legjobb esetben, hogy alakul a folyamat. What kind of phases do you expect in case of atetosis? So you mean like now or later? It's just an extra question, but later. So most ez egy ilyen általános lesz, ami mindenkit érint. Áttekintésszerűen. És akkor utána lehet így egyesével kérdezgetni a saját gyerekkel kapcsolatban, hogy akkor nyilván most nem egy felmérést tart, de hogy így ilyen általános kérdéseket föl lehet tenni. Okay, so can you get it in English once again, your first question? Okay, because you read it in Hungarian, so that didn't help. Let's repeat. Okay, I think let's wait for Diana, Emily's mother. So then let's start with the eating, drinking. What kind of supplementary maybe you suggest? Is there anything that would be important, like collagen or anything like that? Okay, so you start with the least interesting question. So that yeah, I'm waiting for Diana because the rest is very interested in Diana. So, okay, so you're going to translate. Partly. You're just going to change. Yes. Okay, yes. Hát akkor az evés-ivással, az ilyen táplálékkiegészítőkkel kezdünk. It will be a very quick answer, I guess, no? No. Have you ever heard a quick answer from me, especially the first? As it is the least important question. No, I mean it's not. I mean again, it's not. Maybe it's not the least important. It's least low. Okay, look. The thing is that of course we are coming from the culture of feeding. Right? So olyan kultúrából jövünk, ahol az étkezés fontos. So we believe in miracles that come orally. Csodákban hiszünk, amelyek orálisan, szájon át történhetnek, és ugye I remember the cartoons. Az emésztést segítik. Sure. Just you don't start translating while he's talking, and you don't start while she's talking, because after I will cut and it covers. Okay. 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 Let's start again. Yes. So we are coming from the culture which is feeding focused. Egy olyan kultúrából jövünk, ahol az étkezés fontos. So means pharmaceuticals, pills. Azaz mindenféle gyógyszeripari termék, medications, gyógyszerek, pirulák. So, compact version of a miracle. Ezek mind egy ilyen kompakt eszközök, amelyek csodákat hozhatnak. And that compact version of a miracle arrives, does some magic. És akkor majd valami csoda fog történni ennek révén. Well, that's one side. Ez az egyik oldal. And then, out of this pharmaceutical, ingestible miracle, és hogyha túllépünk azon, hogy a gyógyszeriparnak ez a nem emészthető eszközei vannak, és csodát hoznának. Came the next thing, the supplements. Aztán jöttek ezek a táplálékkiegészítők. Now, of course, the supplements as such, if we take the modern history of supplements, that's
course the vitamin, right? Nyilván a vitaminok tartoznak a modern táplálékkiegészítőkhöz. So the story of the vitamin C and the scurvy. Vitamin. Nem tudom mi. Valaki tudja? We don't know what the scurvy is. I mean, do you know the story of vitamin C? Skorbut. Skorbut, oké. Akkor a skorbut, a C-vitaminnal kapcsolatban, ezt ott itt van a vitamin. Never mind. Well, anyway, so that's where everything comes from, right? Minden innen ered. And that implies the situation when you have a certain level of, if you take multiple chemical parameters, so they are floating somewhere here, and then there is something which is dramatically off. Hogyha elkezded ugye veszedni ezeket a hozzávalókat, akkor majd valamit nagyon ki fog ütni, nagyon negatív irányba fog. And when it's something dramatically off, then you can have this mega negative effects. És hogyha valamit nagyon kiüt, akkor ugye jöhetnek ezek a nagyon negatív hatások. Right, so the famous story, the sailors in the old days were eating only vitorlázók, vagy tengerészek, this kind of low quality things. So, rossz minőségű ételeket, ahogy ették, ugyanezt történt. And dramatic numbers, like 30, anyway, up to 70% of them died out of scurvy, right? És akkor ugye a 70%-uk mondjuk meghalt a skorbuttól. Then came the lemons and people were saved. És akkor jött a citrom, és akkor megmenekültek az emberek. So, that's where the supplement works the same as the pill. Itt a táplálék kiegészítő úgy viselkedett, mint egy gyógyszer, azaz csoda volt. And the modern supplement industry is sitting somewhere between those two. És a modern táplálékkiegészítőkre helyezett ipar valahol a kettő között mozog. It's kind of trying to borrow from both of those myths. Valahogy mind a kettőből próbál egy részt kölcsönözni. Not maybe even myths, the legends, right? The legends. Hát a legendából használ. So you see, like the narrative legend. So, and the problem is that these situations are almost non-existent. Az a probléma, hogy ez a szituáció szinte nem létező. If you take the person, and all of you are good parents, so who are like focused on getting the best and most balanced diet to your children. Nyilvánvalóan mindannyian jó szülők vagytok, és a lehető legjobb diétát, legjobb ételeket adjátok a gyerekeiteknek. So this situation of some dramatic deficit is next to impossible. Ez a nagyon drámai helyzet szinte lehetetlen, hogy előforduljon közöttünk. There are some situations like, anemia type situations. Előfordulhat ilyen jellegű szituáció. Say the iron deficiency. Hogyha mondjuk nagyon kevés a vas. So, which could be kind of there. Not all the way. Ilyesmi, nem teljesen, de ehhez már hasonló szituáció lehet. But close. Közel állhat ehhez. So, that's why when you have your child tested with one or another way of modern fancy techniques, which give you a range of there. This is above, this is above, this is above, this is below, this is below, this is below, this is approximately the norm, and here you got, the reason for getting 10, 15, 20 supplements. És ugye a mai modern technikáknak köszönhetően csomó minden kimutatható, van amelyik elemből több van amelyikből kevesebb, van aminek jónak kellene lennie, és akkor adnak egy csomóféle változatot. So that
is based on the idea of the body as a soup. Ez a soup. We know biochemical soup where you put this and this and this and kind of a little bit of salt, a little bit of pepper, you know, then dilute, then add and so on. Ez kicsit olyan, mintha egy biomechanikai levest főznél, mindenből egy picit hozzáteszel. So that's why generally the number one thing is not to get too far with those ideas. Tehát nem kell nagyon belemélyedni ezekbe a elméletekbe. So if you see some major deficiencies of something, you know, zinc, iron, whatever, potassium. Ha látsz valóban nagyon katasztrófa értékeket cinkben, vasban vagy bármi másban, But like really de serious deficiencies. igazán nagy eltérő értékeket, Then of course, you know, you have the good reason. természetesen van értelme ezzel foglalkozni. But everything else, the reasons are relatively weak. De egyébként nincs túl sok indok erre, hogy ezzel ennyire foglalkozzunk. So you should not expect mega miracles there. Túl nagy csodát nem várhatunk ezektől. However, on the other hand, there are special cases. Ugyanakkor vannak azért speciális esetek is. So special cases are the biochemical enthusiasts. Az egyik az oka, amikor valaki nagyon érdeklődik a biokémia iránt. You know, for example, Katalin, right? So she's a biochemical enthusiast. Ante anyukája, ő nagyon, a Kati. You take away this thing from her, she will feel bad overall, right? Hogyha elvennénk tőle ezt a lehetőséget, rosszul érezné magát. So, and she constantly on the lookout for something there. Tehát mindig keresi az ilyen jellegű lehetőséget. You know, and if you are capable of being a good experimenter, és hogyha ő ebben jó tapasztalatai vannak, no problem. nem probléma. Then, we've got another thing. Aztán van egy másik. The supplements that are, you know, sort of being peaceful, not trying to position themselves as their pills. Ugye ezek a táplálékkiegészítők azért viszonylag enyhe hatásúak, nem annyira durvák, mint a gyógyszerek. Like that conversation that we had 2 days ago, right? That you've been getting the food grade gelatin thing, you know, like as the collagen enrichment of the food. Again, that's food grade. Mint ahogy beszéltünk 2 nappal ezelőtt, hogy például a zselatin hogyan tudja segíteni az emésztést. Why not? Mint ilyen ételkiegészítő. And then the third dimension that comes in, that would be the dimension which is going the, say, the herbal avenue. És akkor a harmadik rész pedig ugye a gyógynövényes út. So, if we are choosing anything to give, Ha bármit is választunk, akkor then of course herbal goes over anything processed or laboratory produced. akkor gyakorlatilag ugye a gyógynövény az teljesen jól megemészthető, végig tud menni a szervezeten. Because as you can see, the problem with all the supplements industry is that it tends to go into numbers. Az a baj, hogy ez a táplálékkiegészítőre helyezett ipar, ez a számokban gondolkodik. By hours we have 1000 milligrams of calcium, you know, let's say 1000 you know, we put more in our big capsules. Ugye, vedd meg a miénket, mert a miénkben 1000 mg kálcium van. But the idea is that most of the benefits are to be found in the micro elements. De igazából a mikro elemekben kell, hogy keressük a legtöbb hasznot. So,
The idea is that microelements are called micro for a reason. Azért mikroelem, mert ennek oka van, hogy mikrónak hívjuk. And when it comes to the microelements, it's very difficult to synthesize them in the right numbers and the amounts and so on, and the right mixes. És mivel ilyen pici elemekről van szó, nagyon nehéz ezt számosítani. So that's why, in general, I would be thinking that anything that goes, if you want to get any fine-tuning, refinement, experimentation in that direction of health improvement via something ingestible. Bármi, amit ebbe az irányba szeretnétek kipróbálni, az It's always better mindig jobb, to start with the hogyha ezekkel a gyógynövényekkel herbal kezdtek, avenues, tehát a gyógynövényekkel érdemes kezdeni, where at least you are dealing with the microelements, ahol kis, apró mikroelemekből áll minden, which comes in packages and settings which somehow emerged naturally through the evolution. ami hát ugye az evolúcióval párhuzamosan kialakult, hogy mire mi kell. Now, I am not specializing in this thing, Én nem vagyok any specialistája means. ennek egyáltalán, but overall, the idea in here is that you start with things that grow locally. de olyan gyógynövényeket próbáljatok ki első körben, ami helyben terem. Whatever are the wildly or whatever well-growing things on the great Hungarian plain, Bármi, ami a that's magyar, your first thing to start with, or whatever, or Carpathian forests, right? So, bármi, ami a magyar földön helyben megterem, vagy a Kárpátokban, bármit próbáljatok ki. so that would be the first reasoning if you look for something to get better. So you're looking for these sources. Tehát érdemes ezekkel kezdeni, ezekkel a forrásokkal, aminek múltja van, helyben van. And looking for the people who are, if you look about the natural paths or whatever, who tend to specialize in something more. És hát olyan szakembereket keresetek, akik ebben tudnak segíteni. Alternatively, of course, you can go with some other schools of thought which have some traditional background, I don't know, Indian, Chinese or whatever, right? El lehet mozdulni nyilván messzebb területekre is, Indiába, Kínába. So the thing is that they have their own logic and their own language, Megvan a saját nyelvezetük és logikájuk, and you shouldn't try to convert it into this convenient language of their, milligrams and so on. csak ne váltsátok át ebbe a fura nyelvezetbe, hogy miből hány milligram van benne. But generally these things, they have to match, that's my general belief, that everything that we try to do chemically, whatever, has to be in first place micro, in second place natural compounds, and in third place it has to be as local as possible. Tehát ez a fontos belőle, hogy mikroelemekből álljon, minél kisebb elemekből, helyben elérhető legyen, és mi volt? És természetes alapú legyen. So that's the set of ideas when it comes into this. Tehát ez nagyjából a elgondolásom erről. I don't know if it's helpful, but Nem tudom, hogy ez segítette, de... because you see, fundamentally, we are looking at this, right? So you see, there is a world of biochemistry, Ugye van a biokémia, which is a very, very big world, ami egy nagyon nagy kiterjedt világot képvisel, and there is a world of the biomechanics, és van a biomechanika, which is a much smaller world. ami sokkal kisebb világ. And it's important to understand that things that we are dealing with, És
És fontos megérteni, hogy the conditions that we're dealing in your children, they are related to this field. hogy a mi érintett gyermekeink esetében sokkal érdekesebb a biomechanikai oldal. So it's the mechanical stimulus Szóval a mechanikai stimuláció, which actually recruits and engages the development. ami igazából elő tudja hívni, elő tudja idézni a fejlődését a gyereknek. See, speaking of biochemistry, whether it's the bone and the calcium, right? So you see whether it's the, cartilage and collagen. Mindegy, hogy miről beszélünk, a csontról a kálciummal kapcsolatban, vagy a porcokról a kollagénnel kapcsolatban. The key thing is the process of the self-renewal. Igazából a kulcs mindig ott van, hogy milyen folyamatok zajlanak le, hogyan tud beépülni, hogyan tud megújulni ez a bevitt anyag. It's the body self-synthesizes itself, and that process of the self-renewal means that some parts get destroyed and some parts get created. Az a kérdés, hogy hogyan tud szintetizálni a test, mi az, amit meg tud újítani, mi az, ami elpusztult korábban, hogyan tudja feldolgozni a folyamatokat. That's the main process. Ez a fő folyamat. So in other words, there has to be mechanical motivation for the bone to grow in the particular places at a particular timing in a particular way. Magyarul stimuláció nélkül nem tud nőni a csont, kell egy mechanikai stimuláció, hogy az adott időben, adott helyen gyarapodni, nőni tudjon. So and if we provide sufficient motivation for the bone to grow, és ha megfelelő motivációt tudunk adni a csontnak arra, hogy nőjön, it will pull that calcium out of anything. az biztos vagyok benne, hogy a kálciumot bármilyen anyagból ki fogja vonni, amit bevisztek. And vice versa, if this bone doesn't have enough internal processes, stimuli and so on, and we throw in that generous amount of calcium, és vice versa ez igaz, akármennyi kálciumot adunk a csontoknak, we're not going to improve the bone, we're just going to force the body to make some unnecessary mineral deposits somewhere. Hogyha nem adunk neki megfelelő külső stimulációt, akkor ez a rengeteg bevitt kálcium csak igazából terheli a szervezetet, amivel foglalkoznia kell, de nem tudja felszívni, beültetni magába. So it's the same with whatever, cartilage, capsules, whatever. És ugyanez a ízületi tokokkal, a porcokkal, mindenre ugyanígy igaz. So, the logic is, it's something to do goes ahead of something to eat. Tehát az a logikám, hogy előbb csináljunk valamit, mint hogy ilyen vagy olyan készítményt együnk. So but this question, what can we eat in order to get better, this is, a question which is, as I said, is built in our civilization. De az, hogy mit tehetünk, hogy jobban legyünk, ez egy olyan kérdés, ami így a társadalmunkban benne van, de nem ez a lényeg. Because historically, right, our civilization has been built around food and other deficiencies, right? Mert történelmileg minden ilyen hiányosság, negatívum az ételek köré épült. Whether it's because of the production, whether it's, local, seasonal and so on, was very limited scope. Nagyon limitált volt az elérhetősége, akár lokálisan, akár azért mert szezonálisan valami történt. So, that's what we want. We want to keep the focus on the priority of the mechanical stimulus and that self-development. In first place, that has to invite those nutrients in. Tehát ez a mi dolgunk, hogy mechanikai úton stimuláljuk az egyes elemeket, hogy lehetővé tegyük, hogy integrálni tudja a bevitt alapanyagokat. And if we, since we still have to keep answering this question, I see that I think that we get nowhere there. There is one more important aspect. És még egy fontos dolog van. So you see, when it comes to the
metabolism, amikor az emésztésről beszélünk, right, we have to remember that we have 3 kinds of food. 3 fajta étel létezik. Gas, liquid, and solids. A testnek, akkor van a gáz, a folyadék és a szilárd alapú. Right, so the conversation about the nutrients goes here. Ugye a táplálékkiegészítők, ásványanyagok azok mind ide a szilárd ételekhez tartoznak. But the simple reality, your main food is air. De igazából a fő táplálékod, ami minden nap sokszorosan táplál téged, az maga a levegő. Because without air, you can live 2 minutes. Mert hát ugye max. 2 percig bírod ki levegő nélkül. Well, without liquid, you can live Folyadék. 2 days. Folyadék nélkül mondjuk 2 napig vagy el. Without food, you can get 2 weeks, you know. Étel nélkül meg 2 hétig. So, and why is that important? És ez miért is fontos? Because the body of your child, which struggles with the optimum, struggles, actually optimizes itself towards the gas exchange. Mert a gyerek, az érintett gyermeknek a szervezete mindig azt tűzi ki célul, hogy ezt a gázcserét a lehető legoptimálisabban tudja véghez vinni. Well, at least one thing that came out of the COVID times is that everybody knows about the saturation, right? Ugye a Covid-nak az egyik előnye volt, hogy a szaturációt, mint szót mindenki hallotta. That means that your food has to maintain this whatever 96-97% saturation, right? Azaz legalább ilyen 97%-os szaturációt kell, hogy elérjen. And all the other processes, they would actually be secondary. És minden egyéb folyamat már csak másodlagos. They will adapt to this. Ehhez igazodnak. And that is true mechanically. És ez igaz mechanikailag. But it's also true chemically. De kémiailag is igaz. So, and what we have as the standard reference is that, well, this is the norm, yours is that much above the norm or that below the norm. És ugye amit tudunk, hogy mi a standard, normál, és akkor alatta vagy felette van a te értéked. That is true for these people. Ez teljesen igaz, amikor a legfelső szintről beszélünk, azaz a szilárd ételekről. Whose gas and liquid exchanges are working in the easy mode. Amikor ugye a gázcsere és a folyadékbevitel megoldott, könnyen megoldható és jól működik. If your child is in a situation that his gas exchange mode is not on easy but on hard, viszont ha te gyerekednek a gázcseréje, légzése ugye nem a könnyített oldalon van, hanem nehezen történik meg. Things are going to adjust throughout the blood formula and everything else. Minden meg fog változni, még a vérképe is teljesen idomul a gázcseréhez. You know, like just not so long ago, there's a good example we have in Spain. It's a child in a severe condition, and then she went for the blood test, like in a more advanced fashion. And, they look and they say, oh, he has smallish, his actual red blood cells are much smaller than the ones of the regular person. Spanyolországban egy súlyosan érintett fiú csinált valami spéci vérképtesztet, ahol kiderült, hogy a vörös vérsejte sokkal kisebb méretű, mint általában másoké. So why is that? If the person is struggling with getting the gas exchange via the lungs, right? Mivel nála ugye nehezített a légzés a tüdőn keresztül, így nehéz a gázcsere is. So the adaptation goes as far as to getting, because smaller blood cells means greater surface area per volume, right?
Így annyira idomul gyakorlatilag a test, hogy még a vérképe is megváltozik, mert a kisebb vértest azt jelenti, hogy több darab tud lenni egy adott felszínen. So and kind of it's just a faster process, right? És gyorsabb a képzési folyamat. So you see, if you realize that even blood formula can change, blood composition can change because of this. Hát a légzés miatt gyakorlatilag még a vér összetétele is változhat. So then all of these blood tests, they are very, very far from reality. You know, very, very far from the true reflection of what's happening with the child. Ezért minden nemű ilyen vérkép, kimutatás nagyon messzi áll attól, hogy valójában mi is történik a gyerekkel. And that's also a reason why so often you have this, you know, medications misfiring, right? És hát ezért kap az ember nagyon sokszor több fölösleges gyógyszereket. Because it's supposed to work one particular way for that particular, you know, in a particular situation, but the context is different, right? The driving process of the gas exchange forces everything else to adapt. Hiszen ezek a vérképtesztek mind működnek egy egészséges esetben, amikor csak azt kell javítani, viszont amikor már ugye alsó szinten a gázcserével vannak a problémák, a légzéssel, ott az már egészen más alapokat nyújt, hiszen az határozza meg a többi részt is. So you see, that's the point, right? That everything your child does revolves around these numbers, right? Unless the child is not able to provide this number, you know, there's no survival. A gyereknek, ugye, akinek a légzése is érintett, és ugye minden érintett gyereknek a légzése is benne van, az egyetlen célja, hogy ezt a minimum 97%-os szaturációt biztosítsa magának, különben megszűnik az élet. But when you hear that, you know, your child's lung function is fine, that's this number. De hogyha jó a tüdő funkciója, akkor kapod ezt az értéket. So they deliver the gas exchange. Hát akkor megfelelő ugye a gázcsere. But at what kind of mechanical costs, what kind of mechanical cascades, how does it get with the liquid and solid exchange, digestive and other systems, that's a different question. És ahhoz ugye, hogy ez a 97% meglegyen, ahhoz egy csomó minden mást meg kell tennie, egész más a kérdés, hogy hogyan érje el ezt a 97%-ot minimum. Ugyanúgy az emésztése, nem is tudom, mik voltak, de hát a teljes életviteli folyamatokat befolyásolja. So, yeah. So that's a practical way to look at the things, that things are connected, right? Tehát így kapcsolódnak össze a dolgok. And that's another way for you to understand that your child is really special. Tehát ilyen szemszögből nézzük, hogy igazán speciális a gyermekünk. Not just in a small way, but in a... Tehát ne egy kis ablakon át, hanem egy széles ablakon át nézzük. And the safest entry is here. És a legbiztonságosabb kezelési lehetőség az a biomechanikán keresztül megy. So in chemical things, they should deliver miracles or put aside. Vagy nagy csodát művel, vagy félre kell tenni a kémiát. Okay, so what was that big question that was supposed to be the big question? A nagy kérdés. Akkor hogy az, hogy mit tegyünk a mindennapokban, azt hiszem az volt mindenki számára a legérdekesebb. Hogy minél kompatibilisabb legyen a mindennapunk ABR szempontjából, és mit tegyünk, mit ne tegyünk ehhez. És mit érdemes még így otthon csinálni esetleg, ugye? Tehát ilyen plusz, mit tudom én, nagy labdám, vagy akármi. So the next biggest question. What can we do at home to be as much as ABR compatible as possible? What to do, what not to do, even feeding, drinking, putting the kids on a big ball or whatever exercises. What are your recommendations? Okay. Maybe you can move because you know if she turns the light, it's going to be very hot for you. Okay.
sweetie. Okay. So, to do and not to do. Hogy csináljunk, vagy ne csináljunk. Look, the first point is to see the big narrative, right? So that's really the key idea. Na, megnézzük, mi a kulcsfontosságú ötlet. And what is our big idea? Our big idea is simple. Egyszerű az ötletünk. Making child's life easier. A legfőbb ötlet az, hogy a gyerek életét könnyebbé varázsoljuk. Right? So, your child lives life on hard. A mi gyermekünk élete már eleve nehéz, And we want to move it towards life on easy. és az a célunk, hogy ugye könnyítsük az életét. That's the number one thing. Ez az elsődleges dolog. Now, that's the important transition of the total perspective. Ez a legfontosabb átmenet a teljes perspektívát illetően. Because you see, when you are looking at your child, your main question is, what do they do? Mert ha megnézzük a gyerekünket, az egyik legfőbb kérdés, hogy mit csinálnak. How much? So, and you want more. Mit tudnak, mennyit tudnak, és a mi célunk mindig az, hogy még többet tudjanak. And you want new. És a célunk mindig az, hogy újabbat és újabbat tudjon. You want them more now rather than later. És nem csak újat, hanem most, inkább most, mint később. Right? And then everybody tells you that, well, of course, you're right to ask for more and new and now because you're already late. És ez mindenki vissza is igazolja, hogy teljesen jogos, hogy most szeretnéd új funkciókat, minél hamarabb, mostanában, mert már így is elkéstél mindennel. That the child's development is delayed. Ugye késleltetett a fejlődése. So unless you start running now, you're going to be even late. Ha nem kezded most így a erős menetet vele, akkor egyre jobban kicsúszol az időből. And you will really regret. És nagyon meg fogod bánni. So that's the whole thing. Erről szól minden. The reality is Iparágban. it's very much the opposite. Csak az a helyzet, hogy az az igazság, hogy pont ellenkezőleg van minden. Because you see, it starts with a very simple point. Development comes from the inside. Nagyon egyszerű kiinduló pontunk van, belülről indul el minden. And the very first thing that we have to understand is that whatever is the current condition of your child's brain, És az a helyzet, hogy bármilyen állapotú is igazából a gyermeked agya, this is the smartest possible brain, akármilyen állapotú az agy, mindig is a lehető legokosabban viselkedik. and this brain is much smarter És sokkal okosabb, than anyone else, mint bárki más a than világon. any scientist in the world. Mint bárki más a világon, legyen az bármilyen tudós is. Because this is the brain which knows how to keep your child alive. Mert ez az az agy, ami lehetővé teszi, hogy a gyermeked még mindig életben van. So means that whatever we say, whatever we think, whatever we come up with modern fancy science is that big compared to this ability to keep a person alive. Nagyon-nagyon pici igazából, bármilyen ötlettel jövünk elő a tudományból, bármit hozunk elő, ez icipici tud lenni, ha összehasonlítjuk az ő agyával. But then, once we understand that,
És ha ezt elfogadjuk és megértjük, so then we have to understand that the brain always have the good reasons akkor megértjük egyben azt is, hogy az agynak mindig jó oka van arra, to do what it does. hogy azt csinálja, amit csinál, azt tegye, amit épp tesz. So we discussed the example, for example, with you 2 days ago, right? Például veletek Ákossal beszéltünk erről. There is a solution for survival that has to be taken. Mindig van egy megoldás, hogy túléljen, tehát mindig kerít egy olyan utat, megoldási javaslatot az agy, So, hogy túléljen. if we get back even to this example, right? Ha visszatérünk akár erre a példára, So if the brain has to recruit the abdominal wall, the neck or whatever else to deliver that sufficient respiratory exchange for the 97% of the saturation, ugye az agynak az egyik fő célja, hogy legalább ezt a 97%-os szaturációt hozza, és ha ehhez igénybe kell, hogy vegye akár a hasfalat, akár a nyakat, akár más területet. But if I am a local specialist in digestive medicine, akkor megteszi az agy, de ha ő egy mondjuk dietetikus vagy bármilyen emésztéssel kapcsolatos tudós, I'm going to say that this is really stupid brain. akkor azt mondanám, hogy hát az agy az, ami nem jól működik. Why is it doing this reverse action and produces the reflex? Miért kell az agynak ahhoz, hogy lélegezni tudjon, refluxot is okozni a gyereknek? I would look further and say, oh, that's a paretic, weak intestinal system, right? Doesn't deliver enough of the peristaltis. És akkor ugye azt lehet mondani, hogy a perisztaltika nem igazán működik, nagyon gyenge. This brain must be really messed up. Akkor biztos ez az agy hibája, és rossz információkat küld. And the fact is, it's not the brain which is messed up, it has the priorities which it has to service. Csak az a helyzet, hogy nem az agy, ami megkergült, hanem megvannak a prioritások, első körben ugye ezt szeretné magának biztosítani. So, and the way how it does it is that instead of having the life on easy, as all we have, és úgy tudja ezt elérni, hogy hát nem egy könnyű életet tud adni a gyereknek, child moves on hard. hanem egy nehéz életet ad. Right, so what else does it mean in the most practical sense? Mit jelent ez praktikus oldalról? In most practical sense, we, in the normal life, regular everyday life, never use more than, let's say, 2 to 5% of the muscle recruitment. Mi egészséges esetben soha nem használunk többet az izmainkból, mint 2-5%. See, means that whatever function you have, you're always doing it at the 5% effort. Bármilyen mozgás funkciót is végzel, sosem léped át az 5% erőfeszítést. So 5% effort, what does it mean? Ez mit jelent, hogy 5%? And again, these numbers are not mine. És ez nem saját kútfőből vett szám. Right, so you see the way how it's measured. The muscle has something which is called the maximum voluntary contraction, MVC. Ez a maximális önkéntes összehúzódás az izmoknak, ez az MVC. Ez a tudósok így kimérték, hogy ez And for average human, whether you are lying down, és teljesen mindegy, hogy fekszel, sitting, vagy ülsz, standing, vagy állsz, or walking, vagy jársz, your numbers az átlag embernek ez are within that 2 to 5% range of the MVC recruitment. 2 és 5% között mozog. So in other words, you're using 1/50th to 1/20th of your maximum muscle capacity. Magyarul más szóval az 1/50 vagy 1/20 részét használod a teljes izomkapacitásodnak. But if we put it in the right format, that means
that your ability to function runs on this 20 times or 20 to 50 times kind of optimizer. So meaning for 1 unit of muscle effort, you get 20 times multiplier through your fascia and the distribution system. De igazából, amikor mozogsz, ez meg 20-szorozódik, vagy 50-szereződik azzal, hogy nem csak azt az egy izomrostot használod, hanem kiterjedve a test többi elemét is a kötőszövetekkel együtt fasciával. You know, this idea of multiplier, right? It's a very important idea. És ez a multiplikátor, ez a sokszorozó elem, ez egy nagyon fontos része a dolgoknak. You know, imagine I speak like that, you know, with that voice, and then we get the amplifier and the speakers that kind of makes it 50 times louder. Ez kb. Olyan, mintha itt halkan motyognánk, és van ugye egy kihangosító, ami meg 20 vagy meg 50 szerezi a hangodat. So that's why all of us, we live with whatever functions we have, we live on easy. Ezért bármilyen funkciót is végzünk, ezekkel a számokkal élünk, és ez a könnyű oldalt jelenti. So living on easy exactly means that. Being able to live on 5%. Ez azt jelenti, hogy képesek vagyunk 5%-on működni. And now we come to this central question. És akkor most jön a központi kérdés. See what we have. We have easy and a lot. Nekünk könnyű, de sok In terms of van. functions. Sok funkciónk van. Your child has it hard A gyerekeink viszont and a little. a nehéz oldalon vannak, és csak kevés funkcióval rendelkeznek. So, what is the central logic of this new, more, now, and so on? Mi a központi logika ebben, hogy most újat akarunk, most akarjuk azonnal, és a többi. It's the logic of looking at this and saying, ooh, too little. Az a logika, hogy hát ugye kevés dolgot tudnak felmutatni funkcióban. I want more. Többet akarok. I want a lot. Sokat akarok. And going that way. És így átmenembe gyorsan átmenni. So, with the idea that the road to a lot and easy goes through making life harder. Csak az a helyzet, hogy ezzel az ötlettel, hogy a kevésből sokat akarunk elérni, igazából a gyerekeink életét még nehezebbé tesszük. So getting more difficult things. Oh, the child can, sit with support, let's remove the support. The child cannot stand, let's put him into the standard. The child cannot do this, let's force him to get there. And Hungary, of course, is the ultimate place here with, Peto and whatever, all the other schools' traditions. Ugye, bármit is tud a gyerekünk, mindig rögtön kívánjuk a következő lépést. Ha tud ülni mondjuk háttámasszal, akkor rögtön elvesztük a háttámlát mögüle, hogy tanuljon meg anélkül ülni. Ha nem tud járni, nem tud állni, akkor betesszük az állítógébe, és Magyarország különösen élen jár ebben, hogy mennyire nyomjuk, toljuk, forszírozzuk a gyerekeket egyre nagyobb funkciók felé, értve mondjuk akár a Pető Intézet által képviselteket. So, my point is simple. If you are making the life for a child harder, és ezt csak úgy tudod elérni, hogyha ugye egyre nehezebb a gyereknek, és ha ezt meg is teszed, it's going to fail. akkor biztos vagyok benne, hogy ez idővel el fog bukni, sikertelen lesz. It's hard enough. Túl nehéz. So, what I'm talking about is that a very simple idea. Én nagyon egyszerű dologról beszélek. Genius. If his life is too hard, let's make it easy. Egy zseniális ötlet. Én úgy gondolom, hogy ha nehéz az élete, akkor tegyük könnyebbé. A very difficult idea. Egy nagyon komplikált ötlet. Groundbreaking. Egy mindent áttörő ötlet.
A zsenialitás. Maybe we make it easier first, and then he gets some more. Az én logikám az, hogy tegyük először könnyebbé az életét, és akkor majd az fogja hozni azt, hogy neki több funkciója is lesz. Instead of doing it harder first and being surprised, oh, why it doesn't hold. És akkor ugye ellentétben a többiek által képviselt elmélettel, hogy ugye nehezebbé teszem az életét, és hát nem tart, nem sikerül, állandó sikertelenség. And that's the thing, right? Is everybody faces this whole thing. Oh, we tried so hard, we worked so hard, but then, oh, he fell ill. Oh, but then came vacation. Then came something else. And it goes down. Mindig mindenhonnan ezt hallja, hogy egy csomó mindent próbáltak, csomó terápiát, és igazán keményen próbálták, de aztán megbetegedett, de aztán vakációra mentek, és minden ilyen plusz dologtól összeesett minden. And then usually, you know, of course, then afterwards comes the puberty, you know, growth spurts and so on. Say, oh. És akkor még nem beszéltünk arról, hogy jön később a pubertás időszak, a növekedés, amitől meg még inkább összeesik minden. We tried so hard. Keményen próbáltunk, igyekeztünk. We did everything right. Mindent jól csináltunk, ahogy But mondták. despite that, you know, the brain injury is just too bad. De ennek ellenére sajnos az agyi sérülés győzött, túl súlyos volt, és nem tudtunk győzni. We did a good job, but that broken brain messed everything up. Mi igazán jó munkát végeztünk, de a sérült agy sajnos ezt felülírta. So, the logic is, if life is hard, make it easier. Ennyi a logikám. Ha nehéz az élet, tedd könnyebbé. That's the value in itself. Ez önmagában az értéke. Right? And that's the main transition, to understand that making life easier is the value in itself, regardless of how much. Teljesen mindegy, hogy milyen állapotú a gyerek, mit tud, mindig ez a cél, hogy tedd könnyebbé az életét. Right? And what does it mean to make life easier? That's the numbers. És itt vannak a számok, amik mutatják, mi az, amitől könnyebb lesz az élete. So what is the big understanding of spasticity and all these other things? Hogy hogyan tudjuk megérteni a spazmust például. That means that your child, instead of running on 5% of the muscle contribution, a gyermeked nem 5%-on égeti az izmait, runs on 50, hanem akár 50 or 70. vagy 70%-on. So that means that his life is 10-15 more times harder. Ami azt jelenti, hogy a gyereked élete akár 10-15-szer nehezebb. And you see, of course, what is this industry based on? És mire alapul ez az egész ipar? If you have a child who, for example, instead of 5% works on, say, 20%, Ha mondjuk egy enyhébb gyereked van, aki 5% helyett 20%-on működteti az izmait, which according to these numbers is still 4 times too hard, right? ami azért még így is 4-szer nehezebb, But you can still squeeze and make his life harder, push it to 50. de ahogy erőlteted bele a dolgait, még nehezebbé tudod tenni az életét azzal, hogy akár 50%-ra is felemeled az izom használatát. And then from a little, you will squeeze a little bit more. És a kicsi bajból ez szépen egyre többet tudsz csinálni. And that's where you get this. Ja nem, bocsánat, kicsi funkcióból próbálsz egyre több funkciót csinálni. So you see, that's where this kind of type of statistic comes, right? So for the moderate condition of a child, let's say at the age of 5, És innen jönnek a statisztikák, hogy mondjuk egy 5 éves enyhén érintett gyerek esetében 9 out of 10 walks with some sort of frame support. 10-ből 9-en valamilyen Or segédeszközzel, frame or whatever, arm support or whatever. Like. valamilyen Move going, segédeszközzel tudnak sétálni. By the age of 15, it's 1 out of 10. Azonban mire elérik a 15 éves kort, ezek az enyhén érintettek, a 10-ből már csak egy tud valahogyan közlekedni. Why? Because Miért?
the child was smaller, mert amíg kicsi volt a gyerek, and he was at that 20%, there was still the possibility to squeeze more. és ugyancsak az izmainak mondjuk a 20%-át használta kicsiként, de annyira túlterheltük, hogy elérte akár az 50%-ot is. So, the idea is the opposite. Ezért az én elképzelésem pont az ellenkező. We take what he does already Én onnan indulok ki, hogy mi az, amire már képes most, and look for the ways to get lesser costs. és megnézem azt, hogy milyen út vezet oda, hogy neki azt elérni, amit most tud, minél kisebb befektetéssel, energiaigénnyel tudja megcsinálni. Meaning, make it less muscular, Ami azt jelenti, hogy minél kevésbé legyen muszkuláris, tehát minél kevésbé izomból dolgozzon, less effortful, de kevésbé vegye őt igénybe, and more amplified and distributed through the connective tissue. és minél jobban használja, sokszorosan igénybe vegye a kötőszövetét. So, in fact, muscle fibers, unique, it's one Magyarul egy izomrostok. one name, muscle, right? Muscle fiber. One name, Oké, egy az, hogy izomrostok vannak. and connective tissue has many names. Ja, hogy egy neve van annak, hogy izomrost, de a kötőszöveteknek viszont rengeteg nevük van. Ligaments, capsules, tendons, Szalagok. periosteums, Szalagok, inak, ízületszokok, csonthártyák, több tucat. But the meaning is very simple. De nagyon egyszerű a Muscle fiber is what works. Nagyon egyszerű az elmélet. Everything else, starting with the skin and the fat, what distributes? Ahogy elkezd dolgozni egy izomrost, az összes többi kötőszövet ezt a munkát disztributálja, szétoszlatja. So, what we want? More distribution, less effort. Így a mi célunk az, hogy minél kevesebb legyen az igénybevétele az izmoknak, és minél szélesebb körül legyen ez az egyéb kötőszöveti elemekre a disztribúció. That's a practical way to make life easier. Így tudjuk az ő életét könnyebbé varázsolni. But then, there are two big steps. Aztán 2 nagy lépés van. Step one, two big, not even steps, but like leaps of faith, Nem is csak lépés, hanem 2 nagyobb So first point, terület van. the first point is, to understand that basic positions is also part of function. Minden alappozíció, tehát a pozíció felvétele, az szintén egy alapfunkció is egyben. Positions equal functions. Az, hogy valaki mondjuk ül, a pozíciót tart, az is egy adott funkció, nem csak a mozgatásos. See, indirectly, it's kind of obvious. És így már talán nyilvánvalóvá is válik, Official numbers for the maximum voluntary contraction hiszen a hivatalos szám erre az maximális izom összehúzódásra, refer to lying down, sitting, standing, walking. ugye, ami magában foglalja az ülést, állást, járást, See, it's important to understand that. fekvést. Sorry. Sorry. So it's important to understand that basic things, all the way up to walking, Tehát teljesen alap dolgokat, a fekvéstől a járásig mindent magába foglal. they are the natural function of the same kind of level as lying down. Az is természetes mi volt, hogyha fekszünk. Playing piano, playing football, or participating in the boxing match, that's not a natural function. Az, hogyha mondjuk zongorázunk, vagy focizunk, vagy boxolunk, az már nem egy természetes funkció. And that indeed could be hard and recruit much more of the muscle fibers. Mivel ez már nem természetes funkció, ezért ez már egy nehezebb rész, és nagyobb mértékben igénybe veszi az izmokat. But we are in a different domain.
De hát mi ugye másik dimenzióban vagyunk. So we are in the domain of the natural functions. De mi gyerekeimnél a természetes funkciókat. And not in the domain of the artificial. És nem a mesterséges funkciókat kell fejlesszük. Right, but you might tell me, oh, but you know what? When I first, I don't know, tried to play the piano, everything hurt. Or even when I held the pen first, it was difficult. And then, as I practiced and practiced, it became easy. Ja, mondhatod, hogy hú, először nagyon nehéz volt zongorázni, fájt mindenem tőle, vagy akár csak egy tollat felemelni, és ahogy gyakoroltam, minden könnyebb lett. True. Ez igaz. Why? Because you, without thinking, you had this big reservoir, big pool of the natural functions to begin with. És nálad azért működik ez, hogy ha gyakorolsz, akkor jobb leszel benne, mert benned van egy nagy természetes tartalék, Which az összes természetes funkcióból, tartásból. Which function on easy. Ami ugye a könnyű oldalon van. And then you added a little bit on hard. És aztán hozzáteszel egy pici más funkciót a nehéz oldalról. And then it became less hard because it was connected to the big easy. És ahogy gyakorolsz, úgy nyilván egyre kevésbé lesz nehéz, és hozzákapcsolódik a könnyű oldalhoz. If your child doesn't have the big easy, he doesn't have anywhere to connect. Hogyha a gyermekednek hiányzik ez a könnyű oldal, akkor hiába gyakorol, nem tudja hova hozzákapcsolni a dolgokat. It's only small hard. Csak egyszerűen egyre nehezebb lesz. Right, so once again, small hard or small difficult has to be linked to big easy. A kicsit nehéz, nehezet hozzá kapcsolhatjuk a nagyon könnyűhez. If you don't have the big easy, small hard just stays hard. Ha kicsit nehezebb dolgot csinálunk, és hozzá tudjuk csatolni a nagyon nagy, könnyű területhez, tartalékainkhoz, akkor működik, ha nem, akkor mindig is nehéz marad. And then the child tries to escape. És akkor nyilván menekülni próbál a gyerek. And then you start doing all sorts of bribing. És aztán ugye jönnek a... From physical bribing, if you do this, I'm going to give you this nice thing. A negatív dolgok, ugye rajtunk is, fizikailag. To the emotional one, you know, like, you know, they see that the parent is, they want to please you, they want to make you happy, so they try hard. Emocionálisan is jönnek a nehéz dolgok, ugye mindenki keményen próbálja, meg kéri, meg minden, de nehéz. And of course, at some point you can get, you know, if that has been the experience all the way, right? So you see those mechanisms, they could get broken. So the child just kind of switches to that try and then loses the body altogether. És hát próbálja a gyerek, és aztán egyszer csak így feladja, tehát hogy átcsap a másik oldalra a dolog. Yeah. You have an example at home, right? So you see, so speaking so much that actually everything gets drained, right? Igen, ez ugye saját tapasztalatom, hogy nekem a Timi ugye egész nap dumál, viszont ez szépen gyepálja is a testét rendesen. So that's why, what we want, right, in this big picture, we want to see everything that gives us this transition from hard to easy. Tehát a mi célunk az, hogy ugye a nehézből a könnyű felé mozogjunk el. But that opens the second question. És ez egy második kérdést vet föl. How much is enough? Mi az, ami elég? Right, so how much functions is enough? Mennyi funkció, amire azt mondhatjuk, hogy elég? And here comes the important thing. That there was a famous study És itt jön egy nagyon fontos rész. which it's called Sparkle study. I don't remember what the abbreviation stands for, but I'll explain. Van egy ilyen úgynevezett Sparkle tanulmány, valaminek a rövidítése. Igazából mindegy minek.
So it was, I don't remember what it was, you know, with K or C. Anyway, so that's the study, which has been undertaken for 20 years. Ami nagyjából 20 évvel ezelőtti. And included around close to 2,000 children. És körülbelül 2000 gyereket vontak be ebbe a tanulmányba. And it was from the age from 6 to 12 and then from 12 to 18. 6-tól 12-ig és 12-től 18 éves korig kategorizálták a gyerekeket. From, I think like 10 or 12 European countries. 10 vagy 12 európai országból. So by the end there were like maybe 1,000 children left. A végére nagyjából 1000 gyerek who still maradt, participated, right? aki benn maradt a tesztben. And the central question there was about comparing the functional status És az volt a cél, hogy összehasonlítsák a funkcionális állapotokat versus the quality of life. az életminőségükkel. So, what's the difference of the quality of life versus the functional status? Mi a különbség a kettő között? Quality of life is self-reported. Az életminőséget azt ők maguk határozták meg. Self-reported. Now, for the obvious reason of self-reported, the participants in this study were only children from the level 1 to the level 4. Azért, hogy ugye saját maguk meg tudják határozni az életminőségüket, ezért hát az enyhétől a 4. szintig, tehát nem a leglegsúlyosabbak, hanem előtte egyen, tehát az 1-től 4 szintig, szerintem sokan tudjátok, ez a GMFCS 1-től 4 szintig osztály, vagy azokat vették be. From unsupported walking to the operation of the willpower wheelchair, right? Ugye ez a GMFCS 1-es szint az, aki tud önállóan minden segédeszköz nélkül menni. Van a 2, 3, 4, a 4-es szint, az 5-ös a legsúlyosabb, a 4-es az, aki még maga tudja az elektromos kerekesszéket mondjuk. So the functions were dramatically different. Viszont tehát ezzel együtt ugye a funkciók teljesen különbözőek voltak, amire képesek voltak mozgásban. But what have the researchers found? És mit találtak a kutatók? Is that on average the quality of life was about the same. Gyakorlatilag az életminőség attól függetlenül, hogy milyen mozgásra voltak képesek, ugyanaz volt. The moment that you get excluded, if once you exclude the pain and strong physical discomforts, ha nem foglalkozol azzal, vagy nem nézed azt, hogy van-e fájdalma, illetve fizikai diszkomfortja, kellemetlensége, the quality of life, whether it's the child who can play football with some troubles, or the child who is only able to operate the power wheelchair, the quality of life was the same. Az életminőségüket nagy meglepetésre mindenki ugyanolyannak érezte nagyjából, függetlenül attól, hogy mondjuk egy picit biceget vagy nehezen jár, de tudott mondjuk focizni menni, vagy pedig ugye valahogy el tudta irányítani a kis kerekesszékét. It depended on many other factors, like, but most of all of the overall family atmosphere, which affected it, but the function itself had very little impact. Tehát gyakorlatilag nyilván a családi háttér, az ilyen érzelmek tudták befolyásolni azt, hogy milyen az életminőség, de az, hogy mire voltak képesek funkcionálisan, az teljesen lényegtelen volt. Actually, later, those researchers then went further and they actually, used the same questionnaire for the quality of life self-reported with the healthy children of the same age. És akkor tovább mentek a tudósok, és ugyanezt az életminőséget megkérdezték ugyanebben az életkorban egészséges gyerekektől. Their quality of life was the same. És ugyanaz volt az értékük az életminőség tekintetében. It had the same, when I say the same, it was the same spread, right? From poor to good, but the distributions were exactly the same. Tehát nyilván volt közte gyengébb, meg erősebb, vagy tehát jobb, meg rosszabb életminőség, de az eloszlása a függvénynek pontosan ugyanolyan volt. So it's important to understand that by choosing
easy, it doesn't mean that you're taking the quality of life from the child if he or she is not able to do something. Éppen ezért nagyon fontos megértenünk, hogyha a könnyebb utat választjuk, hogy könnyebb legyen a gyerek élete, ez nem jelenti azt, hogy te megfosztod az életminőségében attól, hogy nem fogja magát olyan jól érezni, hogyha nem tud bizonyos funkciókat. That hard or easy makes a big difference to the quality of life. Viszont nagyon nagy életminőségbeli különbséget jelent az, hogy a keményebb utat választod, vagy a könnyebb utat választod a gyermeked számára. This functional level itself doesn't make a big difference. Az, hogy funkcionálisan mire képes a gyerek, az nem nyújt túl nagy különbséget. So, of course, there are nuances there, right? Is that what makes the progress, right? So you see the very fact of having a progress and the ability to improve within a certain league in itself, it has a positive effect on the quality of life. Nyilván vannak nüansznyi különbségek, hogy adott területen belül hogyan tudsz egy picit előrelépni, mi az, amitől még jobb minőségű lesz az életed, de nagy lépésektől nem lesznek sokkal boldogabbak a gyerekek. You know, participation and so on. So these are the important things. Az, hogy hát mennyire tudnak részt venni adott dolgokban, ezek a fontos dolgok. But fundamentally, that's the big picture. Alapjában ez a fő kép, amit láthatunk. So, meaning, this is important for you to understand that the child has a full right to stay even in a condition of kind of being relatively severely disabled, but if everything is running well internally, sensory and so on, that would be a perfectly happy child. Ezért a gyerekednél, hogyha nagyon-nagyon súlyosan érintett, az se gond, nem lehet számára gond, hogyha belülről, belsőleg, emésztéstől kezdve, így belsőleg, minden rendben van és jól érzi magát benne. And when they have life on easy, I assure you, they always start some scope of explorative and playful behavior. És minden esetben gyakorlatilag biztosítani tudlak titeket afelől, minden esetben elkezdenek változni valamilyen irányba, játék, viselkedés, valami plusz mindig bejön mellé. You know, we saw that example today, right, with Alice. The moment she is more comfortable with herself, right, so you see internally that these basic positions are less hard. Ugye ugyanezt láttuk ma Alice esetében is a felmérésen, amint saját testében az alappozíciók felvételében jobban érzi magát, kevésbé nehéz. These basic natural functions. Ezek az alap természetes funkciókban, pozíciókban. The person starts connecting, exploring and seeing what's going on. Elkezd neki belül minden összeállni, és elkezd kinyílni, elkezd érdeklődni kifelé. And the question there is to trust this type of things. És hát az a kérdés, hogy bízol-e ebben az irányban. So once we get that narrative, És hogyha ezt értjük, ezt a in fact, logikát, home performance becomes relatively easy, right? akkor innentől kezdve már elég könnyű viszonylag az a kérdés, hogy hogyan viselkedjünk otthon, mit csináljunk. So that opens simple things. Egyszerű dolgokat vet föl. You want to facilitate things which are comfortable, right? Ugye olyan dolgokat szeretnél segíteni, ami számára kényelmes, kellemes. So the ideas of putting things straight, forcing them, and so on, these are not very good ideas, right? So you see, we go with what are the positions that the child tends to take herself or himself. Ugye bármit erőltetni nála nem jó ötlet, mindig azt az irányt kell megkeresni, amit magától szívesen csinál, felvesz. The next obvious idea is
let's call it listening and observing. Következő jó ötlet az, hogy figyeljünk rá, hallgassunk rá. That's a bit trickier, Ez egy kicsit trükkösebb, because you see, a lot of self-driven behaviors of a child might look strange or not so clever. mert hát sokszor az a viselkedés, ahogyan kifejezik magukat, az néha nem túl okosnak tűnik. Let's not go too far. Yourself, right? Vegyük a mi példánkat. So, for example, you were just saying, oh, Timmy is watching 3 musicals that she knows all over, and again, and again, and again, and again, and again. And when I nicely suggest something new, it's a big fight, and she doesn't want. Ja. Tehát a mi esetünkben a Timi körülbelül 3 musicalt hajlandó nézni, és az folyamatosan évek óta ugyanazokat körülbelül, és amikor megpróbálom szépen meggyőzni, hogy nézzünk valami mást is, akkor nagy harcba torkolunk. Which is the point to understand. Information includes context and data. Ugye az információ az adatból és tartalomból áll. So for the person for whom internally there are so many things going in a difficult way, Mert egy olyan személy esetében, akinél belsőleg egy csomó minden ketyeg folyamatosan jár, for them sticking to familiar context ők szeretnek ugye ragaszkodni az állandósághoz, is not a sign of their mental deficiency. és ez nem azt jelenti, hogy mentálisan nem lenne ott. That just means that the person builds the new links within, she still has the capacity to build the new links out of the same data by creating the new context. Ez azt jelenti, hogy lehetősége van új adatokat felépíteni egy más környezetben, más tartalommal. And the same thing. It could be playing with the tongue. It could be like lots of other things which look weird if you project it on a regular person. És vannak más hasonló viselkedések is, mondjuk a nyelvvel játszik, kidugdossa vagy ilyesmi, ami mások számára ilyen furának tűnhet. So, but that's the important thing to understand, that the child needs certain presence of the stability. Ami azt jelenti, hogy a gyereknek szüksége van egy adott stabilitásra, jelenlétre. And if the child has it, it's good. És ha ezzel rendelkezik, az jó. But you see, after a certain long while, she might flip to some other music, right? Yeah, that's true. It's a long process. For you, it's way too long. It's long. Several years. Szóval pár évente azért cserélünk filmet. And then it's different combinations, right? You see, like there's some strong favorites, and then which might last, you know, really long years, right? And then just adding a little piece on top, right? Yeah. So these are all kind of these combinations. Hát mindig ennek a kombináció, hogy valamiből azért jön új, és akkor azon kattog egy jó ideig, aztán megint jön valami kis új, és azon kattog. So in those respect, this is where nobody is telling you not to try, but you see the way how you try new things has to be based on this idea that there is value to what the child is doing, right? Nem azt mondjuk, hogy ne próbálkozzunk néha más dolgokat bevezetni az életébe, de az, amit ő szeretne, annak megvan a maga értéke, hogy ő miért és hogyan akarja ezt fenntartani. And that's a big number of consequences which come out of this. És hát egy csomó következménnyel jár ez. Because you see, unfortunately, you know, let me give you the example, right? Is that, you know, take a child, you're going to take a regular child, right? And let's say a relationship with the school.
Nézzünk egy teljesen normál gyereket, a suliban milyen kapcsolatai vannak. You can always recall your own experiences, right? Whatever years back. Saját tapasztalatainkat. So the school, represented by the school system and the teachers and so on, they want something from you, right? They want you to adhere to certain norms and routines and forms. Az iskolai rendszer mindig megkívánja tőled, hogy valamilyen rutinnak, valamilyen követelményeknek megfeleljél. Now, as a parent, who are you? Szülőként ki vagy te ebben a szerepben? Are you a home representative of a school system? Esetleg egy otthoni iskolai rendszer vagy te ebben? Who tries to fit your child into the requests and demands? Aki megpróbálja a gyereket adott követelményeknek kitenni. Or you are a buffer and a child's advocate who kind of tries to find a way to give your child personal developmental space. Vagy inkább egy ilyen tartalék, egy ilyen puffer vagy a gyermeket számára, aki megpróbálja megteremteni azt a lehetőséget, hogy így megtalálja magát, fejlődhessen. So that's the same thing here. És ugyanez van itt is. Looking at the child, you know, when you are looking at your child, how are you looking at them? Are you looking at them through this understanding that you know, you are together on a journey for the best quality of life? Az a kérdés, hogy nézel a gyerekedre, úgy nézel, hogy a lehető legjobb életminőséget szeretnéd elérni, és ezen együtt utaztok végig. Or do you have some score to settle? Vagy van valamilyen adott célod, valami adott magasabb cél, amit el akarsz mindenképp érni. Because unfortunately a lot of you fall, especially the good parents, you fall into this trap. Mert sajnos a legjobb szülők is nagyon gyakran ebbe a hibába esnek, hogy egy adott célt akarnak elérni. You know, when other people perceive your child as not being able to sort of speak, behave normally, you know, study and whatever, so you feel that public opinion kind of devalues the child and you want to prove something against. Mert ugye kívülről is ez a nyomás jön, hogyha a gyereked nem tud beszélni, vagy nem úgy viselkedik, vagy nem úgy tanul, vagy bármi deficitja van, akkor megpróbálod abba az irányba nyomni, hogy ezek elmúljanak. Because, you know, these labels, or that's a vegetable, or that's retardant, or whatever, you know, nowadays people don't say them, but they still think. Mert még sajnos, még ha nem is mondják ki, de gondolják mai nap is az emberek ezeket a címkéket, hogy ó, ez csak egy növény, ó, retardált, vagy valami ilyesmi. That's the thing. A lot of parents fall into this trap of trying to prove via the child that he's actually much cleverer than he looks. És ezért pont a legtöbb szülő megpróbálja tolni, nyomni a gyerekét, hogy bebizonyítsa a többieknek, hogy az ő gyereke nem ilyen, és többet tud, mint amit mutat. Or gets worried, I mean, oh, the way that he eats, or you know, like, he drools, you know, and say what, you know, like putting the external perception lens. Tehát mindent így a külső megvilágításban, külső megjelenés szerint ítél meg. So that's a very important thing, is to understand that, you know, like really always be on your child's side and understand that it's kind of you are the lens, the facilitator between your child and the external world, and you are trying to tune it from them. Nagyon fontos, hogy megértsd ezt a részt, és hogy te a gyerekedet olyan módon tud segíteni, hogy így egy ilyen biztonsággal tud segíteni a két oldal között, ő és a nagyvilág között, hogy őt ösztönöz, tuningolni tud, tehát minél puhábban, minél finomabban tud jó létre terelni. You know, because again, the same thing, that's another point with school and everything, right, is that, you know, trying to put the child into the usual frame. Or he can study the same way as. Hát ugyanez a probléma az iskolával, ugyanúgy egy keretrendszerbe akarják betenni, ugyanaz a tanulást akarják, ugyanazt a tananyagot akarják ugye rásúzni.
The same thing. Teljesen ugyanaz. The natural things you want to help your child. Your child is already working hard. You know, you want to make life easier, and at the same time feed the natural development of the child, right? Tehát ugyanúgy a te feladatod, hogy a keményből a könnyebb élet felé tereld a gyerekedet, és a természetes úton, módon segítsd őt, tápláld őt. And the natural development of the child comes in those formats of the explorative behavior. És ez a természetes fejlődés, ez az alapján tud előjönni, hogyha saját maga tapasztal meg, tehát saját tapasztalásán keresztül ismeri meg a világot. And play. És játszik. These are the natural behaviors which really matter. Ez igazából az egyetlen természetes viselkedés, ami számít valahol. And they could be as small, as limited, as particular and specific as anything. És bármilyen pici dologra is gondolhatunk, tehát nem kell itt nagy játékokra gondolni, a lehető legkisebb darabra is. You know, they could be repetitive, they could be looking strange, they could be looking primitive, whatever. Lehet, hogy agyon ismétli ugyanazt a dolgot, lehet, hogy nagyon primitívnek néz ki, teljesen mindegy, bármi lehet, de amit csinál, az értékes. They could be intermittent, you know, like, and then interrupted and then started again and so on. Lehet, hogy menet közben abba hagyja, újra kezdi, stb. They might seem unmotivated or strange. Lehet, hogy furának tűnik, vagy demotiváltnak. But again, the number one thing is that if the child is doing something in that kind of natural way of self-expansion, there is always a good reason to do that. De ha bármit is csinál a gyerek, ahhoz, hogy ő felfedje a világot, felfedezze a dolgokat, az mindig jó. And the ideal role for you is the role of your number one role, is the role of creating the atmosphere. És akkor itt jön be a te ideális szereped. A szereped az, hogy egy megfelelő környezetet, atmoszférát biztosíts. And especially for the mothers that could be difficult. És főleg azoknál az anyáknál, ahol nehéz a helyzet. You know, imagine the situation, you know, like the child is developing, I know, the stability of the neck and she sits like that in the chair doing nothing. Mondjuk egy olyan gyerekre gondolunk, aki csak így lógatva a fejét ül egy székben és semmit nem csinál. Not requesting your attention, not asking you for anything. Nem kell megkérdezni tőle semmit, ne hívjuk fel a figyelmét semmire. You know, say, well, that's strange, you know. You know? Nem figyel fel rád semennyire sem, és hogy azt mondanád, hogy hú, hát ez fura. Maybe she's bored. Megpróbálod kicsit megpöckölni, lehet, hogy... Let's go and check how she's doing. Azt gondolod, lehet, hogy unatkozik, nézzük meg, hogy minden rendben van-e. Or if the child is, you know, playing with something just like boop, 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 and it looks the same, you know, don't you want a new toy? És hogyha mondjuk egy játékkal játszik hosszú időn keresztül ugyanazt torigálja, akkor megkérdezed, hogy nem akarsz esetleg egy másikkal. It all comes into the same thing. If the child is happy with herself or with himself, that's great. Az megint ugyanoda kanyarodunk vissza, hogyha ő boldog azzal, amit csinál, az önmagában szuper. That's a lot of things happening inside, right? So you see, like, when you see your child doing anything, I want you to visualize that kind of, I don't know, if you want a mechanistic image, it's kind of all sorts of gear wheels and so on, like, all of them turning inside while the minimal performance happening externally. Azért is jó, hogyha bármit csinál és boldog, akkor úgy kell hagyni, mert egy csomó minden zajlik belülről is. Úgy tudjuk elképzelni, mint hogyha egy csomó ilyen fogaskerék lenne az agyában, és mindig valami dolgozik folyamatában. But it also could be the period of kind of excitement and getting some kind of the activity which doesn't look very productive, right? Az is lehet, hogy olyat látsz, hogy valamitől nagyon feldobódik, és nem tűnik túl termékeny dolognak, de az is ugyanez. If it's safe, ha biztonságos, good enough. Akkor már jó is. So that's the thing, you have to give that window for the child to start developing their own timing
their own start-stop, their own kind of bringing intensity up and bringing intensity down. So all these key dynamic properties, that's what the child learns through this explorative behavior, however small they are. Az a lényeg, hogy mindig hagyjunk időt a gyereknek, hogy ő tudja, hogy mikor akar elkezdeni játszani, mikor akarja abba hagyni, mennyi időt akar, mindig hagyjuk meg, hogy ő saját maga, a saját motivációjából adódóan fedezze fel a dolgokat, ő irányítsa. So you see, that's why they could be very attached to some fixed external things, like Clifford, right? So you see Clifford always comes, so whatever, I always forget this, the famous Hungarian song, right? So you see that, because that gives them their rhythm, the bass. And the work of building all these start-stops, timings, rhythms, connecting them together, and so on, that's a lot of difficult things. És ilyenkor egy csomó minden történik, nem is egyszerű dolgok, ilyenkor sok minden így összeköttetődik, tehát az összeköttetések, kapcsolatok kialakulnak a szervezetben, úgyhogy hagyni kell az állandó dolgokat, amikhez ők ragaszkodnak. Volt egy például az Emilynek a kedvenc könyve a Clifford, ami mindig jön, vagy az adott Halász Judiddal, de hogy nem baj, ha ezek ismétlődnek. Because you see, I mean, it's easy to sit and write, right? You know, when everything is stable. But imagine that you were, I don't know, on a jumping horse, right? Or on, you know, like uneven waves. How easy it would be to, you know, read or write. Difficult. Nyilván így leülünk, akkor könnyen tudunk olvasni mondjuk, de mondjuk, hogyha egy ugráló lovon vagy egy hullámzó tengeren, akkor már nyilván neked is nehezített lenne az olvasás. You would need big letters. Nagyobb betűkre lenne szükséged. And probably, you know, like you're not going to produce something very good in terms of quality, right? És hát nem tudnál túl szépen írni. So, but you see, it's important to understand your child is always on that jumping horse. És hát ezt kell belőle megértsük, hogy a gyermekünk mindig egy ilyen ugráló lovon van. Their muscle tone does its kind of irregular wild dance. Az ő izomtónusuk teljesen szabálytalanul, folyamatosan fölle ugrál. Where your muscle tone kind of hooks you, settles you, and buffers all the irregularities of the external environment. For them is this muscle tone which does this wild dance all the time. Még ugye a mi esetünkben az izomtónus az viszonylag állandó, szépen el tudjuk oszlatni. Szépen el tudjuk oszlatni a testünkben, addig nekik ez az izomtónus össze-vissza ugrálnak. Én is kérek szépen. So in fact, a lot of it is not that you need to do too much of kind of finding the ways to play, entertain and so on, right? That could easily go the wrong way. Tehát az üzenet magyarul, vagy a válasz erre a kérdés, hogy mit csináljunk, nem az, hogy mit csináljatok konkrétan, mert ez mind a rossz irányba vezethet, ha erőszakkal megpróbáljuk őket szórakoztatni, vagy tanítani. So, in that sense, it all starts with getting that idea of a private space. A privát szféra az, ami nagyon fontos nekik. And that's not easy, right? És ez nem könnyű nyilván. Because if you are feeding the child, right, if you are kind of making sure that they are physically safe and not choking, whatever, if you are the ones who is changing the diaper and all these other things, so it's very blurred. Nyilván nagyon összemosodik minden, ha te vagy az, aki a pelust cseréli, te vagy az, aki eteti, figyelsz arra, hogy nehogy valami baja legyen, ne nyeljen félre. So that's why focusing on this idea, what kind of right balance in creating the private space I can do for the child, that's one of the first things to consider.
És hát ez az elsődleges dolog, amit érdemes átgondolni, hogy mi az, amit hogyan tudjátok kialakítani, mit tudtok tenni annak érdekében, hogy egy privát szférája legyen a gyereknek. And then, you know, it also goes further to those questions when we talk about the explorative behavior and play. Well, the good question to ask yourself is that how well do I know my child? És akkor itt jön egy következő kérdés, hogy mennyire ismerem jól a gyerekemet, hogyha abban a témakörben, hogy mennyire tudja ő felfedezni magának a világot. You know, what is their scope? When do they show that explorative behavior? Like how long does it last? What stops it, what starts it? You know, let's say what kind of the typical, you know, processes and the intermissions. So this kind of thing. So you see, the first thing is actually to get into this position of, you know, creator of the atmosphere and the private space whilst providing the necessary care, you know, care and support. Hát első körben ez a legfontosabb, hogy ezt a privát szférát megpróbáld megteremteni, és aztán megfigyelni azt, hogy mi az az idő határ, amit ő bír azzal eltölteni, hogy mondjuk felfedje a világot, mi az, ami őt megakadályozza ebben, vagy megállítja ebben, mitől kezd el érdeklődni adott dolgok felé, tehát egy ilyen megfigyelő álláspont kell. So that is the change. So the first point is actually, it's not about what to be done, right? It's the point of this change of mindset, right? Of how you can explore those things, and also changing yourself in first place, your own perspective, you know, making a kind of audit of your perspectives, and then starting to see, well, where I can step back and create that space where I can free up the room for them. Tehát elsődlegesen magadnak kell a saját agyadat kell átállítani erre, hogy így ráérezzél, hogy hol tudsz a gyerekednek egy plusz teret engedni, meddig menni, mikor kell visszalépjél és hagyni őt, tehát ez egyéntől függ. So, and not to make this into like an endless story, right? So I started with the comfort. So let me finish it with a kind of simple equation. Ne nyújtsuk ezt már sokkal hosszabbra. Egy egyszerű képlettel szeretnék tovább menni. You see, if you look at the total energy kind of balance of the day. Megnézzük egy napnak az energiaszintjét. So you have the expenses which are related to their sort of self-sufficiency, right? So you see that's basically running the system, right? So you see this is the running expenses. Ugye van egy költsége annak, hogy a szervezetünket működtetni tudjuk. So you need to digest food, you need to, you know, get the bowel movements and everything out, you need to pee and you get all these things. So that's a physiological expense. Tehát emésztenünk kell, a bélműködést fenn kell tartani, vizeletürítés, stb. Ezeknek működnie kell. So then you've got something that goes for the external function, right? Aztán van egy másik költségszint, ami a külső funkciókkal kapcsolatos, mozgással. Then you have the growth and differentiation. Aztán van egy másik költségszint, ami a növekedéssel és a sejtdifferenciálódással kapcsolatos. Then you have waste. Like? Useless. Waste. Aztán van egy olyan költség, ami a veszteség, ami just burns, right? Ami csak eléget, nincs rá szükség. You have the important thing, which is the recovery, right? És aztán van még egy olyan költségszint, ami az újraépülés, felépüléssel kapcsolatos. So, recovery means that's a deposit for tomorrow. Ez a felépülés ugye az alapja a holnapi napnak. And the growth and differentiation, that's the deposit for the long term. És a növekedés és sejtdifferenciálódás pedig a hosszú táv szempontjából fontos. This is the part that you cannot reduce.
következő területet nem tudod lecsökkenteni. So, what do you have? Two options. Tehát az emésztéssel kapcsolatos dolgokat. External function and the waste. És akkor itt két dolgot tudsz befolyásolni, a mozgás, a funkciókat, és azt, ami még így plusz tartalék van. So, that's daily, this is the future. Az egyik az napi, a zöld karika ugye... So if you're channeled to progress and develop, you need to have the spare energy resources for the recovery and for the growth and differentiation. A zöld karikák a jövőt szolgálják, ahhoz, hogy nőni tudjon a gyereked, és a következő napot is bírja, ahhoz ezekre szükséged van. So, what are your main avenues of getting more into the green ones? Hogy tudod ezt jobbá tenni, hogy a gyarapodás, a növekedés irányába mozduljon a gyereked? Reducing the red ones. Úgy, hogyha lecsökkented a mozgást, illetve a felesleges dolgokat. So, but the greatest source, of course, of the waste is their emotional spikes. A felesleges dolognak az egyik fő forrása az az emocionális kiugrások. So, everything that goes from fear, anger, and all the other things to the excess, excitement, and so on. So that's the parts that you want to cool down. Az emocionális résznek az elemei az akár a félelem, a méreg, vagy a túlzott izgatottság, ezeket mind érdemes lehető legjobban lecsökkenteni. So generally the logic is to cool things down. És ezt úgy tudod elérni, hogyha úgy általánosságban mindent megpróbálsz a lehető, tehát a körülményeidet lenyugtatni. And again, the usual question is, well, what shall I do? Leave the room and kind of close the door, shut the door and leave my child inside? No. Akkor menjek el és hagyjam ott a gyerekemet. No, what I'm saying that in general, your relationships are overheated. De hát általánosságban elmondható, hogy a gyerekeinkkel a kapcsolat az egy túlfűtött, túlzott kapcsolat. Too much expectations, too much, let's say emotional involvement, too much of this kind of, internal dialogue, too much of everything, too much of kind of hidden drama there. Túl sok az elvárásunk, túl sokat szeretnénk tőle, túl sok a rejtett dráma, feszültség. So, what I'm talking about is that cooling down, when you have the opportunity not to bother the child, do not bother. Ha lehetőséged van nem bizergálni a gyereket, nem hozzászólni, nem csesztetni, akkor tedd meg. You have the opportunity, not to interfere, do not interfere. Ha lehetőséged van arra, hogy ne szólj közben, ne avatkozz közbe abban, amit csinál, akkor tedd azt. When you have the opportunity not to worry, do not worry, right? És ha lehetőséged van nem aggódni, akkor ne aggódj. So, again, the thing is that disability is not a reason for the person not to be happy. Attól még, mert valaki mozgássérült, az nem jelenti, vagy bármilyen sérült, az nem jelenti azt, hogy boldogtalan lesz. See, that's the point, making life easier. That's what improves the quality of life. Igazából csak az tudja az életminőséget javítani, hogyha az életét könnyebbé tesz. It could be the child who is in the wheelchair, whatever, and not showing much, but it could be a perfectly happy child. Lehet, hogy egy kerekesszékhez kötött gyerekről van szó, és kívülről úgy tűnik, hogy semmit nem tud, de lehet, hogy attól ő még teljesen boldog. And that, and as you keep building and improving their health and their kind of space for getting things, into that explorative and playful situations, they will develop at their own tempo, and then they will have this, they will have that growth and evolution. És hogyha a teret engedünk neki, akkor biztos, hogy növekedni fog, fejlődni fog, szépen mennek előre a dolgok.
You don't need to fix the child to make them happy. Nem kell megjavítani a gyereket ahhoz, hogy boldogabbá tegyük. So you need to help them to get out of the, major physical discomforts and pains and so on. That's important, of course, right? Nyilvánvalóan, ha bármilyen diszkomfortja van, fájdalmai vannak, az nagyon fontos abból kiszedni őket. But that's a completely different task. De az már egy másik feladat. And that task is very much related to this equation. És ez a feladat ehhez a képlethez kapcsolódik. Because the more capacity and the more room the child has for the self-recovery and the self-growth, the better the situation is going to be in the long run. Mert hosszú távon akkor tud kijönni a fájdalmakból, hogyha minél több a kapacitása a saját testének felépítésére, rövid és hosszú távon. So everybody needs to cool down. Magyarul mindenkinek azt javasoljuk, hogy legyen minél nyugisabb, nyugodtabb. And once you cool down, suddenly you see that actually things are not too bad, És amint erre képes vagy, eléred, akkor rájössz, hogy a dolgok annyira nem is rosszak. So that, you start looking at your real child, not at the kind of overlap of the complicated projections and the dissatisfactions. És akkor már is másképp fogsz a gyerekre nézni, az igaz gyermekedet fogod látni benne, és nem azt, hogy mennyi mindent nem tud, milyen sok a komplikációja. See, it's really, look, we all suffer from the over expectations, right? So you see, from the overdrive, from the everything, right? So you see, and if anything, the child with disability, they have a good excuse. They don't need to become the employable members of the society, És hát mindannyian ugye tele vagyunk elvárásokkal folyamatosan, és ott van a sérült gyermekünk, őnekik teljes joguk van arra, hogy ne legyenek a munkapiacra bedobva, és elvárások ne legyenek feléjük. So, relax. Szóval relaxálhatunk. Enjoy the process, growth, transformation, evolution, És hát élvezzük a folyamatot, ahogyan nő, ahogyan átalakul, and that evolution is what you can then see all the time. És ezt a fejlődést tudod folyamatában látni. It's to appreciate these steps in proportion to the child's condition and actually value them, not to do, that's too little, we want more. Szóval, hát élvezd ki minden egyes pillanatát, ne azon károgjál, hogy ez most túl kevés, amit előre haladtál. So that's, the main narrative. And once you take the narrative, we can talk about what optimizes those equations and so on, like for many, many hours. But I'm just trying to deliver the kind of more or less compact version of the total perspective. Próbáltam így összefoglalni, és ha ez érthető, akkor igazából végig tudjátok gondolni, nyilván órákat lehet beszélni arról, hogy mit, hogyan alakítsunk át egyes életekben, de ez a lényeg. Well, stop with that. Okay, stop. Okay. És akkor volt még, ez igazából, hogy nem tudom, van valami, ami ehhez kapcsolódik egyébként? Ugye volt így az energiaháztartás is. Это было два вопроса. За этого школа училась, тогда, Но это было так. Igen. Hát igen, ezek az emocionális kiugrások, ezek a lelkét gyarapítják, a testét megrombolják. I think you covered nicely everything. Okay. Vagy ezzel kapcsolatban kérdés? Nem mondom neki, hogy Leonid szerint nem király. Kevésbé örüljön a dolgokra. Hát igen, tehát ez a nyugodt környezet elérés, ez nem könnyű, ugye az iskolarendszer meg a külső elvárásokkal, de hát érdemes az embernek, amennyire tudja átalakítani az életét, hogy nyugodt környezetet tudjon adni a gyereknek. Most miért nézel? Én vagyok a nyugodtabb, Nálunk kisapa volt mindig a nyugodtabb. Hát,
De folyamatosan tanulunk, de egyébként én adok időt. Tehát ő elkezdi nézni a megyfát, mert neki van egy cseresznyefája, a gyereknek, bocsánat, nem megy cseresznye, elkezdi nézni, akkor fél órát ott állunk, azt nézzük a cseresznyefát. Nincs. Loves to watch the cherry tree like for half an hour. That's a good point, right? So you see, that's even a joke about the Buddhists, right? So you see, one is, you know, the two Buddhists, you know, one is walking by, and then, you know, the other one is sitting and says, "What are you doing?" You know, he said, "Oh, I'm watching how the tree grows." When are you going to stop this hasty life? You know, so you're always in a rush, right? So that's the same thing. So that's, yes, indeed. Indeed. Tehát igen, ez egy jó dolog, ugye van, aki leül és úgy nézi, van, aki meg... But overall, the message is that, right, is that instead of making life harder, how we can make life easier, right? So that's a really simple question. Yes. Is it important to go back? But Zalan is a walking one, and he has gaps in his movements, like he doesn't giggle, he doesn't go on forth. Okay. How important is it to go back? You see, once again, the idea of going back is a very formal idea, right? It's a functions-based idea. So, okay, we need to, it's not that he has to go back in terms of crawling again, right? Tehát a Zalán fia gyügyög. Járó kategória. De hogy a beszédet is nem azt mondtad? Nem, csak a mozgásra. Bocsánat. Tehát, hogy jár, de hogy mennyire kell visszamenni a négykézláb. Kimaradnak ilyen funkciók. Helyzetre. So, in that sense, we are always back to fundamentals anyway. Right? So, if you look, with whoever, we are always back to fundamentals. Mindegyikünk folyamatosan visszamegy a You're working on the child who is lying down, okay? Egy olyan gyereken dolgozol, aki ugye fekszik. So, lying down is a natural function, okay? Maga a fekvés is egy természetes funkció. So, meaning that our job is to improve and make that part continuously better, right? És a mi feladatunk, hogy ezt a részt folyamatosan egyre jobbá varázsoljuk. So, in that sense, you see, you should put separately what we do and what we observe, okay? Válasszuk ketté, hogy mi az, amit csinálunk, és mit tudunk megfigyelni. So, we work, look, the thing is that if we look at those natural functions, they start with the basis of lying down, and the natural functions themselves, they go towards the more and more dynamic thing, right? Ezeket a természetes dolgokat, funkciókat nézzük, ugye a fekvéstől kezdődik. Why? Because here when you're lying down, that's the way where you need to do the, your respiratory system and everything else, and all the integration works, right? Mert ugye fekvés közben is mindennek működnie kell, a légzéstől az összes rendszerig. So what do? We put more here. Tehát mi ezt a részt fejlesztjük. So we want even better connections, better distributions and so on. And the better distributions we get here, then those distributions move up into the other natural functions as their improved quality. És itt ugye a jobb összeköttetéseket, a jobb alapokat fejlesztjük, és ezáltal, hogy ezek fejlődnek, ezáltal a magasabb szintű funkciók is maguktól jobb minőséget tudnak produkálni. On the other hand, if we look at the walking as the top natural function, then here we are looking at it through the lens of what do you need to have as the improvement. Hogyha viszont magát a sétálást nézzük, járást, akkor mi az, amit látunk? Instead of going back, what you're looking there, you're looking at the improvement
of the center of mass control, how well the child is able to control the displacements and the transitions of the center of mass. Hogyha járógyereket vizsgálunk, akkor nem azt nézzük, hogy menjen vissza bizonyos funkcionális szintre, hanem azt nézzük meg, hogy a testtömeg középpontja hol helyezkedik el, hogy milyen síkban, hogyan áll. How well is the child able to get the grip to the ground, right? Hogyan érintkezik a földdel, hogyan csatlakozik. How good are the undulations, different kinds of waves and the transitions which are available there. Milyen undulációs mozgásokra képes, milyen hullámzó mintái vannak. What kind of whatever trunk limb coordinations the child has. Are they diverging and converging ones? Milyen a törzs és végtagoknak az összeköttetése, szétálló vagy berotáló. How well does the child converts momentum into the next step and so on. So this is what you're looking. You're looking at the quality parameters of the walking function itself. Tehát mindig azokat a paramétereket nézzük meg, ami magához a járáshoz szükséges. Because when there are missed phases, that tells you that those components, they will all be having some serious limitations. Mert hogyha vannak kimaradt fázisok, akkor mindig megmutatkoznak ezekben a paraméterekben is. But we don't work with him when he walks. De nem dolgozunk vele járás közben. Why? Because that's already being in action. Azért, mert ez már ugye maga egy akció. Oh, I shouldn't work with him when he's walking? I mean, see, are you doing ABR when he's walking? Yes, I have to. Yeah, so, but you're chasing him at home, kind of. Partly. Partly she stops, right? So you see, or you become, you create a relatively stationary environment between him and yourself, right? If he walks, then you chase him. How it works? It works well better than if I want to force him down, but he just likes to stand in front of the window and... Yeah, that's fine. You see, once again, he looks for a certain relatively stationary position, right? Yeah. So, we take some of the subsets over there, right, and then we find the entry there. But the idea, right, is that what we want to find the entry which improves the distribution. Look, it's easy. There's nothing difficult there. He uses, in whatever he uses too much of the muscle contribution. Why he's using too much effort? Because he doesn't have good enough distribution. That's it. Oh, sorry. Tehát, hogy az Alen ugye járógyerek, és hát ABR-ezni ugye úgy szoktunk, hogy azért általában fekszenek vagy ülnek egy helyben a gyerekek. Most az Alen azért egy mozgékonyabb gyerek, és hát megy utána anyukája, de azért az Alen is megáll mondjuk az ablak előtt, és akkor egy ilyen adott pozícióban tudják csinálni. Tehát azért ott is megvan a fix pozíció nagyjából. Nyilván vannak olyan gyerekek, akik folyton mozognak, tehát velük együtt kell mozognunk nekünk is valamennyire. Yeah, that's a creative adaptation, yes. Kreatív adaptációja az adott helyzetnek. Which, hát mindig meg kell találnunk azt a bemeneti pontot, ahol be tudunk avatkozni, és akkor az ilyen nagyon koncentrált területeket fejleszteni azzal, hogy az egész egy disztribútált terület lesz, tehát nem koncentráltan egy helyen terhelődik, hanem disztribútáltan mindenhol, és akkor az a fejlődés útja. The wrappings and so on, right? So you see, they work when he's there. Ugye, ha bekötözitek a fáslival, az hogyha mozog közben, dinamikusan ide-oda mozog, akkor ugyanúgy tud hatni, ugyanúgy a disztribúció megvalósul, úgyhogy ő közben mozog. But what I first wanted to say when we don't work when he's walking, right? Because what I actually meant is that any verbal instructions, they are useless. That's what I was, if you want to improve the walking, any verbal instructions are useless. That's what I was actually trying to say. Amire Leonid gondolt az előbb az, hogy
a járást nem tudjuk úgy fejleszteni, hogy verbálisan utasítjuk, hogy mi a dolga, az egyszerűen hosszú távon kivitelezhetetlen. Because you see, like again, fundamentally any voluntary training is more, when it comes to the natural functions, is more or less useless. Mert hát gyakorlatilag ahhoz, hogy ezeket a természetes alapú funkciókat, képességeket tudjuk, minden, amilyen utasított, az teljesen haszontalan. For a simple reason. Nagyon egyszerű az oka. When you are observing something and you can like notice something, even if you're quick in your reactions, it will take you 3 to 5 seconds. Mert akkor is, még ha nagyon gyorsan jár az agyad, akkor is az, hogy valamit észreveszel, és beveszed, hogy ez létezik, az 3-5 másodperc. By the time you say something, it's going to be another 2-3 seconds. Mire kimondod, az is 1-2-3 másodperc. By the time the child hears you, and kind of even if he is fully engaged and really wants to hear you, right? It's going to be another 3-5 seconds, right? Egy másik 3-5 másodperc, mire a gyerek veszi az adást, hogy mit mondtál, még akkor is, ha nagyon figyel rád. With the verbal correction, even if you're very optimistic, you're going to have a 10-second cycle. Magyarul, ha verbálisan utasítod, akkor minimum egy 10 másodperces késleltetés körre fogsz hozzáérni. What's the rate of the what's the rate of the muscle activation? Viszont ezzel szemben hogyan működik az izom? From a quarter second to a half second. Negyed és fél másodperc között mozog. What does it mean? In 10 seconds, he did anywhere from 20 to 40 things which have already happened by the time your correction came into the picture. Ami egyben azt jelenti, hogy ez alatt a 10 másodperc alatt, ami eljut hozzá az az információ, hogy mit kéne csinálnia. The train has left this station and next station and next station and here you woke up, you know? Az alatt már legalább 40 dolgot megtett a gyerek, szóval már bőven túl van egy csomó lépésen. So that's why what we are looking at, right? So you see, what is that, the whole idea? We want to enter the response which is below those seconds. Faster, right? Enter the reactions which precede those activations. Not after, but before. Ezért mi ott szeretnénk beavatkozni a dolgokba, ami még ezeket megelőzi, tehát mielőtt az izommunka fellép. Tehát nem utána verbálisan avatkozunk be, hanem előtte. So, for that we want two things, right? Either we want to improve the tensional network overall, which works instantly. Egyrészt dolgozunk a tenziós hálózaton, ami folyamatosan dolgozik és ott van. Or we look at the vibro tools, which work with the frequencies of 15 to 40 Hz. Dolgozunk ugye a vibróeszközökkel, ami 15 és 50 Hz között mozog. 15 times per second, 40 times per second, right? Vagy 40. So that means that they would be anywhere from 3 to maybe 10 times faster than the movement. Tehát 15 vagy 47 másodpercenként, ami 3-10-szer gyorsabb, mint a bármilyen mozgás. So we enter into the connections which precede the activation. Tehát mi az izomunka előtti kapcsolatokba lépünk be, ami megelőzi ezt a fajta mozgást. And then afterwards we just observe. És utána hát megfigyelünk. That's it. It's not difficult. Ennyi. Distribution. A disztribúció a lényeg. And that also covers that question that you were saying something there. How would the brain find the body? És volt egy ilyen kérdés is, hogy aztán, hogy az agy, hogy how the brain reacts to the body's changes. Well, that's Hogy hogyan reagál a
az agy a test változásaira. That's the answer. The brain happily says, "Phew, finally I have faster connections and cheaper." És akkor itt is van erre a válasz rögtön, amint az agy talál egy gyorsabb kapcsolatot, összeköttetést, aminek az energiaköltsége kisebb is ráadásul, akkor azt fogja használni. If I can use the faster and cheaper connections, I will happily drop the slow and expensive ones. Az agy okos, és nyilván ha talál egy gyorsabb és kisebb energiaigényű összeköttetést, akkor azt fogja használni. But that brings us back to the very first statement, right? That we have to trust the brain. It's the brain which keeps this thing alive. It's a very clever brain. De visszalépünk a legelejére itt, hogy igenis bíznunk kell abban, hogy az agy okos, bízhatunk benne, mindig a legjobb utat fogja választani. If it's clever enough to keep it alive, you know, you give it this obvious option, faster and cheaper, instead of slower and more expensive. Ha bízunk benne, hogy tényleg elég okos az agy, akkor bízhatunk abban, hogy azt az utat fogja választani, hogy a kisebb energiaigényű, gyorsabb összeköttetéseket használja, ahelyett, hogy az izmokat használna, ami nagyobb energiaigényű és lassabb. The brain says yes and yes, give me more. Nyilván igen, fog válaszolni az agy. That's it. It's not difficult. Ennyi a logika mögötte. Yes. Okay. Yes. So, the two questions took 2.5 hours, but that's... Okay, so...